szép napot kívánok! Május 4-én indítottuk játékunkat, aminek a fődíja egy LED televízió volt. A játék június 30-án ért véget, és a sorsolás napja is eljött. Június 15-e van, és azt ígértük, hogy a mai napon kisorsoljuk a televízió boldog tulajdonosát. Ez meg is történt, erről készítettünk egy videófelvételt, ezt szeretném most önöknek megmutatni. Előtte a készületeket is feljátszottuk, legalábbis részletben. Először is kinyomtattuk az összes regisztrált játékkódot, illetve a hozzátartozó keresztnevet, majd feldaraboltuk, és beletettük egy dobozkába, és irány a Molnár könyvesbolt a Hypernova épületében, Dunaszerdahelyen, és ott kérünk meg majd egy kedves vásárlót, aki ki fogja sorsolni, hogy ki is nyeri a televíziót. Nem megy. Megkérném, hogy ezt egy kicsit megkeverni, és aztán kihúzni a nyomot belőle. Úgyhogy látni, mit szeretném, jó? Egyet. Valaki ezt akarta. Valaki ezt akarta. Nem is veszem. 52-18, Nóra. Köszönjük szépen!